Sziasztok! A hajtáslánc kenésével kapcsolatosan rengetegféle irányzat létezik, és mindenki másra esküszik, mindenkinek más a vallása ilyen tekintetben, és nincs ez másképp a hajtáslánc, illetve a lánc takarításával kapcsolatosan sem. Én sokáig a Brigéciol és befőztes üveg kombóra esküdtem, de nagyon régóta szemeztem már egy ultrahangos mosónak a beszerzésével, és most a Vevor cég jóvoltából most lehetőségem nyílt, hogy kipróbálhattam ezt a technológiát, illetve ezt az ultrahangos mosót, úgyhogy most ezt szeretném nektek bemutatni, hogy ez mit tud, illetve hogy mire lehet hasznos egy bringás háztartásban. Csapjunk is bele! Nos, ez a mosó, ez többféle kivitelben létezik a Vevornak a kínálatában, egészen 2 literestől, talán a 30 literes a legnagyobb verziójuk. Ez itt egy 10 literes névleges űrmértékű mosó, ami azt jelenti, hogy a folyadék, illetve minden cucc, ami benne van, az összesen 10 litert foglalhat magába. Nem mondom el minden paraméterét a mosónak, mivel eltérőek a teljesítmény és egyéb értékek, attól függően, hogy mekkora méretű maga a mosó. Úgyhogy a leírásban ott lesz egy link, amin megtaláljátok ezt a mosót is, és az összes többi náluk kapható ilyen ultrahangos mosót. Ez egy nagyobb méretű mosónak tekinthető a hazánkban ilyen mindenféle ilyen barkácsboltban, illetve diszkontokban kapható ilyen ultrahangos mosókhoz képest, amik kifejezetten inkább ékszereknek a takarítására lett kitalálva, vagy ahhoz szokták ajánlani, de ez kifejezetten nagyobb méretű dolgok mosására is képes, tehát egy hajtókart például simán minden gond nélkül bele tudok rakni. Ugye egy ilyen saválló acél vagy inox kivitel az egész, jár hozzá egy leeresztő csap, ez egy sima félcolos gömbcsap, amire van egy csőcsatlakozás, illetve egy ilyen cső is jár hozzá. Én ezt nem szereltem fel, nem láttam szükségét, de egy ilyen 10 literes mosónál már ez nagyon hasznos kiegészítő, ez a leeresztő csap, mert hogyha van benne valamilyen oldat, ráadásul, hogyha az meleg, akkor azt azért azzal emelgetni, hozni, vinni nem kifejezetten hasznos. Jár hozzá egy teatojás, ami igazából a kisebb méretű dolgoknak a mosásához alkalmazható, mivel van benne egy ilyen rács. Ez a rács, ez fontos bele, tehát ezt nem szabad simán a fémtárgyakat belerakni a mosónak az aljába, mert hogyha a mosóval kapcsolatba lép, és mondjuk a rezgések miatt esetleg kiukasztja ezt a tartályt, akkor az nem szerencsés. Ezeknek is ilyen gumírozott lábai vannak, úgyhogy ebbe tudjuk belehelyezni a tisztítani kívánt dolgot. Ezt a tojást, ezt pedig simán fel tudjuk akasztani a szélére, és ebben mondjuk csavarokat, vagy ékszereket, vagy apróbb dolgokat tudunk mosni. Én ehhez az egész szethez egyébként használok egy ilyen IKEA-s tálcát, ez a Noing nevezetű IKEA-s tálca. Ez rohadt praktikus, ebből van nekem több darab, és én régóta ezekben mosom az ilyen mindenféle dzsuvás cuccokat, úgyhogy én ebbe így, ahogy van, ezt a kis rácsot így bele tudom helyezni, és tökéletesen passzol bele, illetve itt le is tudom öblíteni a mosott tárgyakat. Hogy is működik ez az egész? Igazából nem megyek bele semmi tudományosba, ebben van egy piezoelektromos rendszer, ami ultrahangot gerjeszt, és a folyadékon keresztül egy ilyen kavitációs hatás jön létre, ami lényegében annyit tesz, hogy a szilárd tárgy és a rajta lévő dzsuva között megbontja a kapcsolatot, és leválasztja tulajdonképpen a dzsuvát, fellazítja a felületről. Ez sok esetben úgy jelentkezik egyébként, nem feltétlenül fog minden maradéktalanul lejönni róla, mert azért ebbe akkora nagyon nagy áramlás nincsen, tehát ez nem, itt mikrobuborékokra kell gondolni, hogy itt mikroméretű buborékok pukkannak szét, és azok lazítják fel a dzsuvát, de hogyha ez megtörtént, utána
már egy sima folyóvíz alatt elmosva könnyedén leválik róla a szennyeződés. A mosó rendelkezik egy fűtőpanellel is, tehát magát az oldatot, amit belehelyezünk, azt fel tudjuk fűteni. Ennek a teljesítménye nem egy olyan bődületesen óriási, szóval nem kell arra gondolni, mint hogyha feltennél egy liter vizet mondjuk főni az indukciós lapra, tehát hogyha van rá mód és lehetőség, akkor a vizet, amit benne használsz, azt előtte érdemes felmelegíteni, hogy a gépnek könnyebb dolga legyen, de egyébként, hogyha van rá idő, akkor ott hagyhatod és be tudod állítani a kívánt hőfokot itt a szabályzón, és fel fogja melegíteni magát a vizet vagy a folyadékot, oldatot olyan hőmérsékletűre, amilyenre szeretnéd. Azt érdemes tudni, hogy magasabb hőfokon nagyobb hatékonysággal működik ez a kavitációs folyamat, illetve ez az ultrahangos mosás. Nyilván ez attól is függ, hogy milyen oldatot használunk ebbe a gépbe, mert attól, hogy mondjuk beleöntünk egy 10 liternyi hidegvizet, az nem feltétlenül fogja leválasztani a zsírt, koszt, retket, mindent a dzsuvás alkatrészekről. Ugyanakkor van még mellette egy időzítő, amin be tudjuk állítani, hogy hány percig szeretnénk a mosót üzemeltetni, és ez önmagától kikapcsol. A 10 literes kapacitás apróbb dolgoknak a mosásánál okozhat fejtörést abból a szempontból, hogy mint mondtam, nem feltétlenül csak tiszta vízzel érdemes ezt használni. Én jelenleg is maradtam a Brigeciol víz kombónál, és hogyha azért egy 10 literes mennyiségű Brigeciol víz kombót elő szeretnénk állítani, akkor az bizony azért eléggé húzós összeg lenne. Erre vannak különböző praktikák, illetve dolgok, amikkel lehet ezt úgymond gazdaságosabban kivitelezni. Én, amit használtam, az az egyszerű IKEA-s önzáró tasak, majd látni fogjátok a videón, hogy én ezekbe helyeztem bele a kisebb dolgokat, és ezekben készítettem el az oldatot, majd pedig ennek segítségével helyeztem bele a mosóba. Ez a folyamat működhet úgy is, hogy egy üvegedényt, mondjuk egy befőttes üveget helyezünk bele a kosárba, vagy pedig műanyag flakont helyezünk bele a kosárba. Azzal is próbáltam, azzal is tökéletesen működött a folyamat. Azt azért el kell mondani, hogy itt nyilván a hatékonysága minimálisan csökkenni fog. Erre vannak különböző tesztek a YouTube-on, érdemes utána nézni, megnézni, hogy melyik közvetítő közeg az, ami a leghatékonyabb. Én ezzel a műanyag zacskós megoldással egyébként teljesen jól kibékültem, majd látni fogjátok az eredményt. A bringás alkatrészek mosásának a tesztjét azt én egy Zoli barátomtól kapott, elhalálozott Elix váltón kezdtem. Ezt úgy kaptam, hogy ez egy tetem, tehát ezzel bátran kísérletezhetek, és ezt úgy, ahogy van egy az egybe beleraktam egy zacskóba, és úgy, ahogy van beleraktam a mosóba. A mosóból kivéve láthatóan nagyon elszíneződött az oldat, úgyhogy ez annak volt a jele, hogy ez bizony elég jól működött ez a folyamat. Egy rész víz, egy rész Brigeciol volt beleöntve a zacskóba. Igazából a görgőkről előtte letolhattam volna csavarhúzóval a dzsuvát, de ez sem történt meg, és azt kell mondjam, hogy innen is tökéletesen jól leszedte a mindenféle maradványokat. Ahol leginkább hatékonynak bizonyul, és ahol nagyon jónak bizonyul ez a ultrahangos megoldás, az a különböző kisebb helyek, ahova mondjuk csavarhúzóval, vagy kefével, körömkefével nem tudsz benyúlni, nem érsz be, oda a víz az ugyanúgy befolyik, és az ultrahangos hatás miatt a tisztítás ott is ugyanúgy hatásos lesz. Úgyhogy tökéletesen jól leszedte a dzsuvát. Itt a fülrögzítő csavarnál is látható, hogy nagyon jó, nagyon szép tiszta lett az egész. Ezt utána leöblítettem vízzel, úgy még egy kis dzsuva kijött belőle, de ezen semmiféle egyéb mosás vagy körömkefélés nem történt, és ez úgy gondolom, hogy egy teljesen jó eredménynek mondható. A második tesztalany egy szintén a Zolitól kapott, szintén elhalálozott lánc. Ez egy rendkívül dzsuvás, rendkívül rozsdás, rendkívül régi lánc. Nos, amit látható, hogy ez tökéletesen zsír- és kenőanyagmentes lett. Ez is nagyon
elszínezte az oldatot, és ez is rengeteg dzsuvát leoldott a felületről. Amire viszont nem képes a ultrahangos mosó, tehát arra ne számítsunk, hogy egy ilyen felmattult, agyonrosdás, karcos felületből majd csillivilli lesz, tehát ez nem fogja neked felporírozni a láncot. Ha a láncod eleve rozsdás, vagy eleve olyan sérülések vannak rajta, vagy el van oxidálódva, azt nem feltétlenül fogja leszedni. Fogok egyébként kísérletezni további oldatokkal is, mert vannak ilyen rozsda eltávolító oldatok, meg van a Brigetio gyártójának van kifejezetten ultrahangos tisztítóhoz használatos vegyszere, és ilyet is elkezdtem már beszerezni, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy azok milyen hatékonysággal fognak bánni. De erről is rengeteg dzsuvát leszedett, és ugye a láncnál jön be leginkább az, hogy a görgők és csapok közé nem fogunk beférni, tehát hiába keféjük drótkefével, körömkefével, átfűzős, ilyen mindenféle áztatós láncmosókkal, az ultrahang az behatol oda is, ahova egyébként nem feltétlenül látsz be. Tehát ez is az egyik előnye, hogy nem kell teljesen kopra szétszerelni mindent ahhoz, hogy a belsejét is megtisztítsuk. Amit még érdemes megtenni, hogy időnként néha átfordítani magát a szerkezetet, amit szeretnénk tisztítani. A következő alkatrész, amit kezelésbe vettem, az pedig egy hajtókar, amit a GT, az adomány GT-re lesz majd feltéve, és tulajdonképpen ezt a hajtókart én másodkézből vásároltam egy váltóval, illetve fékkel együtt. A hajtókart azt a képen látható dzsuvás állapotban kaptam meg, nem igazán értem, hogy emberek miért árulnak így ilyen alkatrészeket. Na de mindegy is, a lényeg az, hogy ezt már nejlonzacskón kívül ebben a kosárban mostam le, és úgy öntöttem brigéciolt a vízbe, hogy körülbelül olyan 1/10 része volt a víznek brigéciol, és erről is letolhattam volna az olajsarat egy csavarhúzóval, vagy valami fapálcikával, de ezt is úgy, ahogy volt, ahogy megkaptam, beleraktam a mosóba, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy rendkívül szép állapotban került ki a mosóból. Tényleg teljesen tök jó tiszta lett, semmi egyáltalán nem fogja meg a kezemet, úgyhogy csillivilli lett az egész hajtókar, meg a lánctányérok, minden úgy, ahogy van. A teszt során azt kell mondjam, ez volt az egyik legjobban, legszembetűnőbb takarítás, amit végzett a mosó, és még hogy a teljes hajtáslánc le legyen tesztelve, illetve a teljes hajtásláncnak a takarítása, így még egy a régi GT Timberline-ról leszedett 8-as Microshift fogsor is tisztításra került, és itt is látható, hogy ez teljesen patika lett. Amivel viszont itt nem bánt el a tisztító, az a rozsdafoltoknak a leszedése, tehát ahol rozsdás maga az anyag, azt nem igazából szedte le ez a brigéciolos oldat, de azt gondolom, hogy ez több mint megfelelő egy használt lánckerék sortól. Eddig azt kell mondjam, hogy nagyon pozitívak a tapasztalataim, na de kinek lehet még jó ez a mosó? Az itt bemutatott dolgoknak a mosása az egy nagyon apró kicsi szelete annak, amit ezzel a mosóval mondjuk lehetne csinálni. Nekem ugye ez a fókusz, tehát erre fókuszáltam a kerékpár alkatrészek, de egy autó vagy motorszerelőnek is nagyon hasznos lehet, autó és motoralkatrészeknek a takarítására, kisgépszervizeknek, szerszámok mosására is tökéletesen alkalmas, ékszerek mosására is szokták alkalmazni. Méretben és árban elég széles a kínálat a Vevornál ezekből a mosókból, úgyhogy mindenki meg tudja találni a neki megfelelő méretű és áru készüléket. Ez a videó most ennyi lett volna, hogyha érdekesnek vagy hasznosnak találtátok ezt a videót, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, és hogyha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!